családnak egy nagyon kedves barátja a kiállítás megnyitóra jött el hozzánk Debrecenbe, Levente Péter, átadom a szót. Én pedig átadom a szót Örkény Istvánnak, aki nálam sokkal jobban fogalmazta meg azt a gondolatot, amit magamévá tettem egészen fiatalon már, és középkorúan találtam ezt a novellát, és azóta nem a saját szavaimmal mondom el, hanem Örkény István szavaival. Az egyperces novellákból találtam, a címe a dal. Janász Jenőnek hívták a dalszerzőt. Az orosz áttörés után csapódtunk egymáshoz, mert az ő ütegét szétlőtték, én pedig Nyikolájevkánál elveszítettem az alakulatomat. Majdnem 300 kilométert tettünk meg együtt, néha-néha egy járműre kéreckedve, többnyire azonban gyalogszerrel, hóban, jégben, állandó ellenséges tűzben, míg csak Bielgrod határában le nem terítette egy rövid sorozat. Mindazodáig sejtelmem sem volt róla, hogyan szerzik a dalt. Ki hitte volna, hogy ilyen könnyedén? Janászból jött a dal, ömlött, fakadt, ahogy forrás buzog a földből. Amit csak meglátott, amit csak meghallott, abban a színpillantásban dallá lett. Szöveggel, rímekkel, melódiával. Csak a címet kellett kitalálni hozzá. Népdal lett abból a bádog bödör gyümölcsészből, amelyet egy szétlőtt raktár romjai alól kapartunk ki. És volt ott egy híd, amelyet épp az orrunk előtt robbantottak fel a partizánok. Miközben a híd alatt föltolott jégen átmenetkeltünk, Janász Jenő már énekelt. Elkorhatta vén fahíd a tarcalon, Istenem, csak te tudod az én bajom. Hogy ússzak én? Annuskámhoz már eztán, halált hozó zúgóján. Faggattam, hogy csinálja ezt? Azt mondta, nem tudja. Faggattam, hány dalt szerzett? Talán 3, de lehet, hogy 4000. Azt sem tudtam. Bielgrod már odalátszott, amikor lassú pelyhekben elerett a hó. Legomboltam a sapkám fülvédőjét, de úgy is hallottam Janászt dudolászni. Lassú pelyhekben hullik a hó, csilingelbe fut az orosz szánkó, száj-száj, kicsi hópehely. 5 gyors roppanás hallatszott, vége lett Janásznak, bevégzetlen maradt a dal. Néha eszembe jut. Megpróbálom folytat. Rímet keresek a hópehelyre. De hiába. Mindnyájan tudunk valamit, és azt senki se képes utánunk csinálni.